Sziasztok! Simó János vagyok, szeretettel köszöntök titeket a Kések Háza Official YouTube csatornáján. Kaptam egy kommentet, nem idézem szóról szóra, nem maga a komment és a hang nem volt a lényeg, hanem amiről írt. Arról írt, hogy számára érthetetlen dolog az, hogy én milyen csillogó szemekkel áhítattal bámulom a Cold Steel-nak az SR1-es bicskát, mennyire magasztalom, és a többi, és hogy nem érti, hogy mi ez a rajongás, ez is csak egy bicska. És az igazság az, hogy valahol értem a komment előtt, a legtöbb ember számára ez csak egy bicska, nekem azonban sokkal többet jelent a Cold Steel és a legendás Triad Lock, ugyanis ebben a bicskában, illetve ebben a zárszerkezetben benne van minden, ami egyébként szorosan kötődik a modernkori késes kultúrához, késes történelemhez, már beszélhetünk történelemről, és arról a harcról, ami ez a szerkezet és az egész Cold Steel mögött ott volt, úgyhogy ha van pár percetek, tartsatok velem, megmutatom, milyen mély is ez a bizonyos nyúlüreg. A Triad Lock, a Cold Steel fejős tehene egy szuperbiztos zár reteszelési mechanizmus, ami sokáig a világ legerősebb zárjaként volt nyilvántartva, viszont ennél sokkal több érződik a történetbe, és mindenki, amikor a Cold Steel-t nézi, legalábbis az emberek jelentős része, ugye Lindsay Thompsont emlegeti, de van ebben a történetben egy másik úriember is, Andrew Demko, és ahhoz, hogy megértsük, hogy a zár miként alakult ki, vissza kéne utaznunk az időbe, nem is keveset. Az 1800-as évekig nem volt jelentős reteszelő mechanizmus zárszerkezet a bicskákon, zsebkéseken, ugye slip joint vagy surlódó záras megoldással működtek javarészt. 18. század környékén viszont a navaja zsebkéseken, összecsukható késeken már jelen voltak ezek a hátsó zárrészek, sőt ilyen ringgyűrűs zármegoldás is volt, à la Okapi. De az igazi áttörésre várni kellett 1964-ig. Ugyanis 1964-ben egy L. Buck nevű úriember addig szöszölt ezekkel a kezdetleges ősi zárakkal, amik egyébként Lockbag néven elég jól működtek, és nagyon egyszerű működési elvet tudtak magukénak, hogy megalkotta a Buck 110-et, most a kezemben egy Buck 112 van, mert 110 éppen nincsen, szóval megalkotta a Bucknak a hátsó zárát, a süllyesztett hátsó zárát, ami úgymond forradalmasította a zsebkések világát. L. Bucknak sikerült addig a lehető legközelebb kerülni működés közben egy fixpengés késhez, amely vadászatra is alkalmas volt, és mindezt úgy, hogy megtartotta a zsebkések nyújtotta komfortot és kompaktitást. Az elv roppant egyszerűnek tűnik. Hasonlóan működési elve, mint a slip joint bicskáknak. Avval a kis különbség, hogy van benne egy reteszelő mechanizmus. Van benne egy kling, vagy egy kalapács, mérleghintó elven működik. A kalapács végét egy rugó feszíti fölfele folyamatos irányba. A végén van ez a bizonyos kling vagy kalapács kireszelés, aminek a reverse verziója a pengető végébe van bereszelve. És amikor a penge is bekerül a helyére, a középső szegecs mentén ugye folyamatosan feszíti a rugót. A rugó feszessége mutatja meg, hogy mennyire tudod könnyen nyitni, vagy könnyen csukni a bicskát. Az igazi trükk azonban akkor van, amikor a bicska a zárt végállapotból a nyitott végállapotba kerül, akkor ez a kling bekattan a kireszelt helyére. A süllyesztett hátsózárnak köszönhetően ez a zárszerkezet nem mozdul ki addig, mivel a rugó ugye folyamatosan feszíti ebből az irányból, innen meg ugye ellen tart neki a penge. Ez a zárszerkezet nem tud kioldani addig, amíg mi ennek a klingnek a végén elhelyezett süllyesztéssel hatást fejtünk ki a rugóra, ekkor megemelkedik maga a kalapács, és a bicska becsukható. Ez annyira erős szerkezet lett, hogy sokáig egyébként Buck Locknak is becézték, és az akkori gyártók azok nagyon hosszú ideig úgy voltak vele, hogy nem kezdenek el saját zár fejlesztésében, mert ez a tökéletes megoldás, és inkább a Bucktól licenszelték ugye a Buck Lockot. Ez a történet nem ér itt véget, mert a következő állomásával el kell jutnunk, az 2000. Ugyanis egy Andrew Demko nevű úriember, aki akkor már szakmai körökben ismert volt, hiszen késkészítőről van szó, taktikai késeket, zsebkéseket, konyhai késeket készített, és ugyanakkor gépészmérnök is volt,
Ez egy nagyon jó párosítás egyébként, a késkészítő és a gépészmérnök. 2000-ben rászánta magát és szétszedte a backlockot, mert a szerkezetnek addigra már kijöttek a gyengéi, az úgynevezett hibái, és úgy döntött, hogy mérnöki szemmel megnézi ezt, és megnézi, hogy hogyan lehet ezt jobbá tenni. Ez volt az a pont, ami fordulópont volt minden egyes kés rajongó és minden egyes késkészítő szemében. Andrew Demko hozzányúlt a backlockhoz. Demko rájött, hogy a backlocknak vannak sajátosságai, gyártási hibái. Az első dolog, ami hiba volt, az az, hogy a süllyesztett zár a Bach 110 esetében, meg a hátsó záras bicskák zömének esetében hátra kerül. És ez pont találkozik a tenyérnek ezzel a hátsó tenyérfenék izomzattal, amivel, hogyha rámarkolsz, akkor be tudod nyomni ezt a kalapácsot. Ez ritka esetekben fordult elő, de előfordult. Ezért Demko a hátsó zárat középre tette, egy közép-hátsó zár lett süllyesztve, így viszont abba a tenyér részbe esik be ez az zárszerkezet, amivel kizárt, hogy be tudjad nyomni. De ennél sokkal fontosabb felismerés volt, hogy rájött arra, hogy a terhelés, az erőhatások mind-mind-mind magát az aktív zárszerkezetet érik. Tehát amikor ez a bicska nyitott állapotba kerül, és ugye dolgozol vele, és keményebben dolgozol, az összes oldal előre-hátra irányú terhelés, súlyterhelés és feszítés mind közvetlen a zárszerkezetet éri. Ez kopáshoz, lötyögéshez és a zárszerkezet stabilitásának csökkenéséhez vezetett, sok esetben műszaki hibához és akár véletlenszerű becsukódáshoz is az évek során. Demko úgy döntött, hogy ezt fogja megreformálni, és ekkor született meg a Triad Lock elnevezés. Ez 2000-ben kezdte el Demko, és 2000 után nem sokkal lépett be a képbe Lindsay Thompson, aki felfigyelt Demko munkásságára, és felfigyelt egyébként a Triad Lock fejlesztésére, és meglátta benne a lehetőséget. Beépítésre került egy úgynevezett stop pin. Ez egy 3-4 mm vastag szegecs, ami fixen bekerült, és ennek a szegecsnek az volt a lényege, hogy a kling, tehát a kalapács és a penge közé ékelődik be, amikor a bicska nyitott állapotba kerül. A pengének egyébként a végén lehet is látni a helyét, ahova a pin be fog ülni. Megtörténik, és innentől kezdve a terhelés 80%-át ez a pin kapja, nem pedig az aktív zárszerkezet. Ezáltal a zárszerkezet kimélve van, és sokkal-sokkal erősebb, hatékonyabb és biztonságosabb lesz. Így van, nem azért lett a Triad Lock a legerősebb zár, mert olyan hihetetlen erős anyagokkal és masszív konstrukcióval készült, hanem azért, mert sikerült a terhelést elvezetni a zárszerkezetről közvetlenül, átadni egy stop pinnek. De nem csak ez volt a nagy újdonság egyébként a Triad Lockba, egy másik újítás, az kevésbé látható, sőt egyáltalán nem látható. Ugyanis a kalapácsnak a tartó furata, ami belül helyezkedik el a szerkezeten belül, a videón itt most látni is fogjátok, az nem szabályos, hanem kicsit ovális. És itt jön elő Demkónak a mérnöki látása, a mérnöki meglátásai. Ugyanis ez a szerkezet csak akkor fogja tudni az erőhatásokat, a ránehezedő erőhatásokat elnyelni, ha van némi mozgástere, és ez az ovális pin pont erre szolgált. Ugyanis a rugó folyamatosan előrefele feszíti ezt az árszerkezetet, de amikor terhelés éri, akkor van némi nemű mozgás. Szabad szemmel sokszor nem is látható mozgásról beszélgetünk, ez az ovális pin ezt a mozgást engedi. Tehát Demko itt is segített úgymond az árszerkezeten könnyebben legyűrni a terhelést. Ez volt az, amit a legtöbben addig nem tudtak, vagy nem alkalmaztak. És ennek köszönhetően a rugó is folyamatosan anyagkopás esetén után tudott feszíteni, úgymond egy ilyen önállító üzemmódban volt a Triad Lock. Ha valaki úgy gondolja egyébként, hogy ez egy egyszerű dolog, akkor egy adatot hadd mondjak el nektek. Demko 2000-ben kezdett el foglalkozni a Triad Lock megalkotásával, 2006-ban adta be a szabadalmat, ami 2007-től él egyébként. Tehát 6 évig dolgozott, hogy ebből ezt tudja összehozni. És amit összehozott, az eléggé komoly dolog. Szerintem mérföldkő a zsebkések és a késes kultúra, késes történelem léptékével is nézve. És Thompson nem hiába csapott erre le egyébként, és magára Demkóra is. Ugyanis ez lett a világ legerősebb és legmegbízhatóbb zárszerkezete. 2006-tól egyébként Demko és Thompson nagyon-nagyon szorosra fogták a munkakapcsolatot, és barátok is lettek, és először csak tervezőként volt ott Demko, tervezőként, majd tesztelőként, és később főtervezőként volt a Cold Steel-nél nagyon sokáig.
Egyébként az AD10-es bicska akkor lett az egyik leghíresebb modellje a Cold Steelnek. Az AD10-ről kevesen tudják, de Andrew Demko azért AD10, és már az is egyébként homályba vész, hogy Andrew Demko aztán az AD15-tel megalkotta a Scorpion Lockot, ami egy továbbfejlesztett zár volt, sőt, mostanra pedig már ugye a Shark Lock, ami egy új szabadalma, és Demkónak a legjobb szabadalmának tartják. Aki nem hiszi, eljön utána, én még mindig azt mondom, hogy számomra a Triad Lock a lehető legmegbízhatóbb történet. Thompson pedig a vizionáris meglátásával ezt az egészet világhírűvé tette. Ugyanis itt kapcsolódik be a Cold Steel, és most jön az a rész, ami szerintem a legizgalmasabb, és talán legelgondolkodtatóbb. Mert mi van akkor, ha egy elszánt és energikus ember találkozik egy műszaki beállítottságú emberrel? Nos, járatlan úton szinte biztos, hogy siker. És ez is történt, ugyanis Thompson az a típusú ember volt, és a Cold Steel azon az úton kezdett el menni, ez egy vitatott út volt, és Thompson egyébként egy vitatott személyiség volt, hogy ők nem instacelebeknek, meg influencereknek gyártottak kést, hanem releváns késfelhasználóknak, rendőröknek, speciális egységeknek, katonáknak, katasztrófavédelmiseknek, mentőknek, speciális mentőknek, mezőgazdasági munkásoknak, akinek az elsődleges célja az volt, hogy használható kések legyenek, ne szép kések. És itt jön az igazi csavar, amitől az egész történet számomra nagyon értékelhető lesz. Ugyanis Thompson szembe ment az akkor már dübörgő, és a mai napig egyébként bevett formaként dübörgő gazdasági elvárásokkal. Hogy mi az? Ha van pénzed, vehetsz jót. Thompson ezt annyiban másította meg, hogy nyilván, ha az embernek van sok pénze, akkor vehet prémium anyagokból mindenféle bicskát, de Thompson és a Cold Steel úgy gondolta, hogy a biztonság és a megbízhatóság az minden kés felhasználónak Isten adta alapjoga. Ezért aztán a Triad Lock, amelyik bicskájába be tudta tuszkolni a Cold Steel, oda betette. Én tudom, hogy az SR1 az 112 000, meg 104 000 forint, tehát ez nem egy olcsó bicska, és ezzel tisztában vagyok, de az is tény, hogy ez a bicska például, ez az SR1, ez most már több mint 7 éve van nálam, és akkor nem volt 20 000. És akkor jobban értünk, mint most, többet ért a pénzünk, mint most, ilyen fura a szituáció. 20 000. És benne volt a Triad Lock, méghozzá milyen Triad Lock? Srácok, ez most nem marketing bullshit lesz, amit mondok. Ezzel a zsebkéssel én annyi mindent csináltam, ezt a zsebkést én olyan hihetetlen szinten nyúztam, öltem, tényleg sok-sok fixpengés késen belepirulna abba, amit ez a kés kapott. És semmi, abszolút semmi. Nincs lötyögés, tökéletesen működik, rámerném bízni az életem. Nyilván nem egy fix pengés kés, mert az oldalirányú feszektetések, azok ugye a leggyengébb ponton a tengelynél kárt okozhatnak, de bármilyen más tábori feladat, hát 4 napot voltunk kint erdőben, csak ezzel a késsel is oldottunk meg mindent. Az ütőfázástól a tábor tűzösszerakásig, a menedéképítésig mindent. És mondom még egyszer, 20 000 volt, sajnos most már 40 000 forint. De egyébként a Finn Wolf, ami megint csak 20 000 forint környékén mocorog, szintén Triad Lockkal van. És ha belegondolunk, ha nem is Triad Lock, de a Cold Steel szemléletét jól mutatja, hogy a Kudu, ami most 6 000 forint, de volt 2390 forint, úristen, olcsóbb volt, mint most egy tábla nagy Milka, is betonstabil zárszerkezettel érkezett. Tehát ez volt a Cold Steel igazi üzenete. És ez volt az, amit nagyon sok gyártócég nem szeretett és elítélt. Ugyanis Thompson nem szerette azokat a kifejezéseket alkalmazni, mert most találkoztok a késes világban, mint hogy árértékarányban jó kést kapsz. Jól hangzik, nem? Mit is jelent? Azt, hogy ennyire volt pénzed, ezt kapod érte. Ez mind, ami a Triad Lock mögé bepakolható információ. Egyébként néhány érdekességet még hadd mondjak el, sokan esetleg ezt nem tudják. A kifejezésért azt lesnem kell egy picit, hogy sokáig úgy nevezték egyébként ezt az hogy Bank Vault Lockup, mert hogy, ugye? Igen, Bank Vault Lockup, mert hogy olyan hangja van, mint a bank trezorajtónak. De tényleg, hallgassátok csak, megpróbálom mutatni, jó? Tényleg annyira erős, annyira masszív, hogy ez csak na. És tudom, hogy most mindenki a Shark Lockért, meg a Cold Steelnek az Atlas Lockjáért van oda, ezekkel a rugós mechanizmusokkal, ami nagyon erős, és állítólag meg is verte
a triadlockot, de számomra még mindig a legmegbízhatóbb és a lehető legnyugodtabb megoldás számomra az, hogy egy ilyen zsebkés ennyire egyszerű megoldással elnyűhetetlen. Nekem ez nem fog változni. Talán régi modi vagyok, talán kicsit kövület vagyok, de úgy gondolom, hogy nekem ez marad meg. Aztán további érdekesség, ha sokan mondják, hogy a rugó hátolt, ha a pengehát felől nézzük a rugót, van benne egy ilyen kis háromszög lereszelés, egy ilyen kis pontatlanság. Sokan hibaként emlegetik. Ez nem az. Ezt úgy hívják, hogy mérnöki tűréshatár, mérnöki lélegzés. Ugyanis Demko pontosan tudta, hogy ennek a szerkezetnek mozgásra van szüksége, főleg akkor, mikor terheléseket kap, néha kicsit, néha látható jellegű, éppen ezért hagyott neki helyet. Nem a legszebb megoldás, de Demko ezt felismerhetetlenségig leszarta, hogy egy mérnökember működjön, számára ez volt a legfontosabb dolog. És Thomson ezt támogatta. A másik dolog, amit kevesen tudnak, már akkor is Kína volt az alkatrészgyártás székhelye, és pontosan tudták, hogy olykor bizony 10 vagy 100 mm pontatlansággal érkeznek meg az előre legyártott alkatrészek, 1000-10 darab, és akkor inkább már eleve hagytak neki helyet, hogy ezt könnyebben tudják korrigálni. Tehát ez egy nagyon fontos dolog. Illetve még egy nagyon érdekes tény, hogy sokan azt is hibának tartják, hogy amikor kinyitjátok ezt a kést, és keményen dolgoztok vele, akkor a lockpin, akkor a stopping környékén ugye összeérnek az alkatrészek és befeszülnek. Ilyenkor nehezebben csukható a zsebkés, mindenki azt hiszi, hogy rossz. Nem, ez egy teljesen normális velejárója a triadlocknak, ettől nem kell megijedni, alaphelyzetben könnyebben záródik, de nehezebb munka után egy picit összefeszülnek ezek az alkatrészek, akkor nehezebben lehet becsukni. De sajnos minden, aminek kezdete van, az egyszer véget is fog érni. 2006-ban Demko és Thomson kezet rázott egymással, és 2020-ban még egyszer kezet ráztak egymással. De a kettő nem ugyanaz. 2006-ban egy páros jött létre, az a páros, ami nagyon sikeres és termékeny volt. 2020-ban viszont Demko közölte, hogy ő szeretne a saját terveire és munkásságára koncentrálni, ami nagyon sok időt emészt fel, ezért elhagyta a Cold Steel-t. Érdekesség, hogy ugyanebben az évben, decemberben Thomson szöröstől-böröstől eladta a Cold Steel-t a GSM Outdoorsnak. Ezt nagyon sokan nehezményezték Thomson esetében, és nagyon sok reddites teória volt arról, hogy Demko azért hagyta el a Cold Steel-t, mert tudta, hogy Thomson el fogja adni. Nézzetek, én nem akarok pálcát törni, vagy véleményt alkotni eltéren, de én úgy gondolom, hogy Thomson benne van a korban, és már teher volt ez számára, nagy megterhelés, és nagyon-nagyon komoly energiákat vett ki belőle. Ráadásul akkor a világnak ugye a kereskedelme köszönhetően ennek a világjárványos baromságnak teljesen átrendeződött. Nem hiszem, hogy Thomson érezte magába azt, hogy ő neki harcolnia kell, úgyhogy kiszállt. Meggondolom, kapott a GSM-től egy nagyon komoly ajánlatot, amit nem lehet visszautasítani, úgyhogy ő lépett. Abban mindenki egyetért, hogy valami megváltozott. Valami végérvényesen megváltozott. Bár a GSM Outdoors szoknyája alatt jelentősen dübörgő Cold Steel igyekszik megtartani Thomson örökségét, és megfelelő tisztelet és alázattal kezeli Demko hagyatékát. Ennek ellenére ez a Cold Steel már nem az a Cold Steel, ebben mindenki egyetért, mert egy Cold Steel korszak lezárult. Azok az emberek, akiknek a nevét illik emlegetni a Cold Steel-lel kapcsolatban, Lindsey Thomson és Andrew Demko már nincsenek ott, ez van. Viszont az ő közös projektjük az itt maradt nekünk, hogy szerintem az idők végezetéig élvezhessük. Demko az az ember volt, aki a backlockot úgymond ráncfelvarta, jobbá tette. Megmutatta, hogy lehet fixpengéskésekkel vetekedni, képes zárszerkezeteket kialakítani, Thomson pedig a világ elé tárta, és nem csak a nagy pénzűek elé, bárki elé. Ha tetszett nektek a videó, akkor mindenféleképpen jöhet a like, ne felejtsetek el feliratkozni, találkozunk a nyáron, remélem nagyon izgalmas témákkal, addig is jók legyetek, pihenjetek, sziasztok!